Az Európai Unió az elmúlt 50 évben drámai növekedésen ment át. Az EU jövőbeli bővítésében központi szerep jut az Európai Parlamentnek. Miután egy jelölt országgal a csatlakozási tárgyalások befejeződtek, a parlament szavaz az ország EU tagként való elfogadásáról vagy elutasításáról. Amikor a 6 eredeti tag létrehozta együttműködését, aligha gondolták, hogy mára ennyien leszünk. A nemzeti parlamentekbe a választópolgárok közvetlenül választják képviselőiket. Ugyanez érvényes az Európai Parlamentre is. Az EP-ben minden tagállam méretével arányosan meghatározott számú hellyel rendelkezik. Így a nagyobb országoknak több képviselőjük van, mint a kisebbeknek. Az EP képviselőket 5 évre választják megújíthatóan. A megválasztott EP képviselők 2,5 évre választanak elnököt. Szinte minden EP képviselő tagja egy politikai csoportnak. Egy-egy ilyen frakciónak legalább a tagállamok 1/5-ből érkező minimum 20 EP képviselőből kell állnia. Egy képviselő csak egy csoporthoz tartozhat. A frakciók az ülésteremben jobbról balra helyezkednek el, attól függően, hogy melyik politikai párthoz tartoznak. A politikai csoportok arra törekszenek, hogy minden kérdésben közös álláspontot alakítsanak ki. Persze az egyes képviselők ettől eltérően is szavazhatnak. Az Európai Parlament elnöke és az egyes politikai csoportok elnökei alkotják az elnökök konferenciáját. Ők határoznak például a plenáris ülések napirendjéről, vagy a bizottságok és a küldöttségek összetételéről. Az elnökség az elnökből és a 14 alelnökből áll. Feladata a parlament belső működésének biztosítása. A nemzeti parlamentekhez hasonlóan a képviselők többsége egy vagy több szakbizottságnak is tagja. Ezek készítik elő a jogszabályokat vagy más dokumentumokat a plenáris ülésre. Vitáik nyilvánosak, és általában havonta egyszer vagy kétszer üléseznek. A munka megvitatandó témák szerint oszlik meg a bizottságok között. Az EP képviselők általában tagjai egy-egy EU-n kívüli országgal való kapcsolattartásért felelős küldöttségnek is. Ezek célja az európai demokratikus dimenzió megjelenítése a világpolitikában. Az EU jogszabályainak megalkotását és módosítását az Európai Unió 3 főtestülete végzi különböző eljárásokkal. A leggyakrabban alkalmazott együttdöntési eljárás 3 lépésből álló folyamat. Először a bizottság új jogszabályt javasol a parlamentnek és a tanácsnak. Ez utóbbi a nemzeti kormányok szakminisztereiből áll. A parlament módosíthatja a szöveget, majd benyújtja azt a tanácsnak. Ezt nevezzük első olvasatnak. Amennyiben a tanács egyetért a változtatásokkal, elfogadja a jogszabályt. Ha a tanács nem ért egyet, közös álláspontot alakít ki, melyet visszaküld a parlamentnek. Ezt nevezzük második olvasatnak. Ekkor a parlamentnek 3 lehetősége van. Az első, hogy teljes egészében elutasítja a tervezetet. Ehhez azonban abszolút többség, vagyis az összes EP képviselő fele plusz 1 szavazat szükséges. A második lehetőség, hogy az EP jóváhagyja a tervezetet, így abból jogszabály lesz. A harmadik esetben a parlament újra változtat a tervezeten, de ezt megint csak abszolút többséggel teheti meg. Ha a tanács elfogadja a változtatásokat, megszületik a jogszabály, ha nem, harmadik olvasat következik. Ekkor a tanács és a parlament azonos számú képviselőjéből álló egyeztetőbizottságot hoznak létre. Ez kidolgoz egy közös szövegtervezetet, amelyet mindkét intézménynek jóvá kell hagynia. Ha az egyeztetőbizottság nem jut megegyezésre, illetve ha a tanács vagy a parlament elutasítja a szöveget, abból nem lesz jogszabály. Mindez bonyolultan hangzik, de az esetek többségében az intézményeknek sikerül megállapodniuk. Csak ritkán fordul elő, hogy a parlament és a tanács nem tud megegyezni. Az unió költségvetéséből finanszírozzák az EU politikáit és intézményei működését. A jogalkotási folyamathoz hasonlóan a parlament itt is kulcsszerepet játszik, ebben az esetben 2 olvasatban. A jogalkotási folyamattal ellentétben viszont a költségvetés először a tanács elé kerül, az utolsó szó pedig a parlamenté, mivel a költségvetést az Európai Parlament elnöke írja alá.